Must leave, heads out in disgrace. Küzd le a másik csapatot pontszáma, ellenfél pontszáma. Crowd, race a ruckus. Blood, sweat and tears shall soon follow in buckets. Gyertek! Hagyj vágjak szét mindenkit! De ne üt, ha... Jó. Bakker! Baj! De miért rám jönnek 82-en? Azt sem tudom most ki az ellenfél ezek közül. Hopp. De üsd meg! Baj! Ó, 1 pont mínusz, vagy mi? 1 pont nekünk. Húzzál, adjál békén! Uha! Ez baj! Jó? Hűha! Azaz! Uha! Gurulj! Jó! Mi? Baj van! Jó? Hoppá! Mi az, hogy csapatot pontszáma 1? Ne szívassál már, hogy már, hát itt hogy... Lénye. Hát nincs is életem, és most az csalás leszek? Az a baj, és csalás biztos. Jó, azt kapta. Bakker. Hopp! Azányált, úristeni. Jó, nyugi. Hopp! Jó, inkább dodge-olok, mert tudja, hogy nem tudom kivédeni. Ott van! Jó, be is mostunk neki egyet. Hát ez éppen, hogy meg lett. The world's never seen a fight quite so glorious. For showing such verve, each knight was victorious. Az elején kivédték. És velém is ütöttek, vagy 2-3-at. Belemet a fél HP-m. Today he is the one. Praised be his name. He felt a whole host, slew the most. Azt hittem, tök jól állunk. To Geralt of Rivia, who the strength of lions boasts. He sailed through all trials, each test he passed with ease. But now awaits the last. Will it bring him to his knees? For Gregoire de Gorgon, who on this ground's last won, shall spar him for the title, and the day is done. Igen. To the tired remainder, we salute your endeavors. Return to your wives, your loves, de nem feltölti az életemet azért, vagy nem tudom, mert... Mert jó lenne, nem sok életem maradt. It is time. Step into the arena. Should you suffer grievous harm during combat, have you any last wishes? Any missives you wish passed to your loved ones? Mire bizony nem várt halálra, hagyjuk már. Thanks, I'm fine. The Witcher of Rivia, Geralt his name. Though aged be his visage, do not disdain. His locks true are white, but he was born to fight. Now entering the grounds, a titan of infamy, Gregoire de Gorgon, victor of last his tourney. Tudta, hogy minden ütésemet ki fogja védeni. I wish both combatants good fortune and fame. Gyere! They sink the grounds, the titans locked stairs, ferocious and spry as kapja. Hát azért. Most messze voltam. Our victor, our champion, the unequaled and silent Gregoire de Gorgon! Hip hip hooray! Hooray! Hoppácska! Azt hitted, ez baj. Jó. Ügyi. Jó, adjál neki. 2, azaz. Turul, szép. Hát az a helyzet, hogy esélye sincs.
Geráltal szemben, de hát mindig ez várható volt. Láttátok ezt? A szele is megcsapta. Jó. Geralt of Rivia! This year's champion! A sight to behold! He defeated Grégoire de Gorgon! Hail Geralt! Herald! Herald! Micsoda As kard. patron of this grand tourney, I've the honor to decorate our grand champion. His vow he made upon his love for his heart's captor, and it was doubtless this vow that carried him to this splendid victory. He showed great courage, great strength, great composure. He fought nobly with honor, and thus rightfully deserves the title of this year's Champion of the Arena! I need to talk to you. Not now. We shall meet later in my tent. I've duties to attend to, as do you. Folk regard you. Hívja a Geralt kardja, úgy de jó. A csaj mondjuk beszélhetne a csávókával. Ne ránk haragudjon. Arra, hogy mire készül. Greetings, my lady. Have you decided? I have. I stand by all I have said. I wish to endanger no one and thus choose the method involving an egg. If it's to be the egg of an oriole, I know where to find one. There is a nest in my clearing. Might you explain the nature of the ritual? Its exact course? Sure, but seems your tent's grown ears. Show yourself, Guillaume. Can hear you breathing, and I know damn well it's you. Why are you here, sir? This is a private audience. Geralt, what is the meaning of this? Is this some scheme you've hatched unbeknownst to me? Hát amúgy a javadat akarja, de mondjuk nem mesélkedünk semmivel. Guillaume's no foe. Though there's little honor in meddling, he means well. You guessed correctly. He was the one to hire me, but only because he wanted to help you. My lady, I live to serve you. Whatsoever you require, you need but beckon. I am yours to command. Are you quite finished? Is that all you wish to say? I suppose so. So you shall do what I command, sir. Very well then. Listen carefully. Leave this tent, turn towards the duchy's northern marches, and run. Run until the tourney grounds are no longer within sight. Return only once you've cooled off. Then leave me be forevermore. Understood? Hát... My lady, but your troubles. I only wish the Witcher see. Out now! You assured me I could trust you. De most nem is mondtam neki semmit. I kept your secret. Didn't tell him anything he didn't already know. I understand he hired you, so you had to report to him. But this is not his affair, Geralt. This is my life. Absolutely sure you did the right thing? Not too hasty rejecting his help? Can't conduct the ritual using your reflection without him. Needed someone who'd willingly assume the curse in your stead. And you thought I would agree to this? No, Geralt. When we spoke in the meadow, you told me of a ritual which required no lusty knights to aid us. This is the method I wish to pursue. Need to find an egg.
No. Preferably an Orioles. Ritual itself isn't complicated, but like I said before, there'll be a side effect. Still sure you want to go through with it? Yes. I saw a nest in the clearing where we spoke. But before we go, tell me, what will become of the chick? We'll have to break the egg. Like you said, not everyone gets a happy ending. And for a dream to come true, there must be sacrifices. Very well. Let us go. Hát ez Gideon számára nem úgy ért véget, ahogy ő ezt szerette volna. Hát nem mindegy. Tehát nem is mondtunk neki is mondjuk semmit. Tényleg nem mondtunk neki. Az is megharagudott ránk, a csaj is. Pedig... This is the place. Most már azért együnk valamit, mielőtt megtámad a párhuc, vagy még egy olyan izé. Oh no! A panther's got at the nest! Stand back. I'll take care of this. Pont, igen. A falra kellett festeni. Milyen jól néz ki ez a rúnás kard, vagy nem tudom, mit raktam én arra. Eggs fell on a moss patch. They're fine except for one. It's cracked. Will it do? Think so. Van kell, az egy maradt. Now what must I do? Just to be sure, gonna ask one last time. Positive you want to do this? If we succeed, the changes will be irreversible. You'll probably also only have 7 years left to live, at the most. 7 years free of the fear that someone might spy me at the wrong moment? Of the stigma of being a freak, a monster? 7 years of a life both true and unfettered. Yes, Kelt. I'm certain I wish to do it. All right. You need to concentrate now. Repeat after me. Muna gandrau, muna finerat. Muna gandrau, muna finerat. Muna gandrau, muna finerat. Muna gandrau, muna finerat. Igen. Összejött? Damn it. Geralt, look! Look! Oh, gods! I shall be able to attend balls. I shall travel to Oxenfurt, to Novigrad even. Thank you, Witcher. Ought to thank Guillaume. He's the one hired me. To help you. Yes, I'm grateful to him as well, immensely. Will you tell him so for me? Should tell him yourself, don't you think? Perhaps I should, but I would prefer not to. Convey my gratitude to him in my stead. Please, be so kind. Hát jó. Hát... Sure, I'll tell him. Farewell, Vivian. De ki tudja már hol jár. Elment a világ végére. Hát... Jó, nézzük csak ezt a kardot. Milyen kard ez. Hát, még egy picit rosszabb, mint ami van.
De nem baj, ez a mi kardunk lesz, úgyhogy én ezt fogom használni, ez Rivia Geralt kardja. Hol a másik? Itt van. Jó. Lehet itt eladom, vagy kidobom, a szokás. Jó. Na. Akkor. Illetve. Mondjuk ezt majd rúnával meg kell erősíteni. Addig ezt visszarakom. Ez milyen komoly gyú, de jól néz ki. Okés. Na. Hát akkor menjünk vissza. Williamhez. Hát tudtam, hogy pipa lesz ránk. De hova kell menjek? Ó, hogy ott van, aha. Ó, hát akkor menjünk már ide. Ó, de jó, hogy tudod felmenni? Don't crowd around. Geralt, what of Vivian? Managed to lift her curse. Truly? So all will be well. Her troubles are done? Asked me to give you a message. Said she's grateful. Thanks to you, she can live a normal life. Good, good. But how does she fare? Hát most boldog, de nem lehet tudni, hogy meddig él. Tehát most el lehetne mondani mind a kettőt. Most jó, tudja meg, mert aztán legyen vele, amíg él, mert nem tudom mi van. Megint utálni fog minket mindenki. Method she chose worked. Thing is, she might only live for a few years more. 7 or so, most likely. Though I could be wrong. You had better be. You failed me, Witcher. I placed my trust in you and... It was Vivian's decision. Wanted to do it her way. Can't blame me for that. Got this bard friend, philosopher too, I guess, amateur. He'd say, if you love somebody, set them free. Do you know what, Geralt? You earned your reward, so take it. But keep your advice to yourself. Adieu. Jó. De azt is mondhattuk volna neki, hogy boldog és. Hát de igen, hát ő akarta ezt. Én azt hittem egyébként most, hogy ezután vele lesz, ameddig csak lehet, legalább, de hát mindegy. Bár a csaj nem akarja, úgyhogy ez van. Tehát ha ezt akarta, akkor ezt akarta. Na, viszont tök jó volt szerintem. Ez a rész, bár lehet, hogy lehetett volna, vagy meg lehetett volna ezt jobban is csinálni. Viszont akkor... Jó, borháborúk, Belgárd. Ez nem tudom, még már mik ezek már. Az a baj, annyi mindent felvettem, hogy fogalmam sincs. 36. Csunk meg egy 36-os, menjünk sorban. Illetve egy 35-öst. Jó. Oké. Ja igen, Jennifer úgy nemrég. Aha, igen, ezt meg kellene nézni. Ugye, amit Jennifer küldött nekünk a múlt részben levelet. Van valami professzor. Tosszában találtunk Geraltot a felvezetésre, hogy laboratórium keresőre indult. Igen, valamit tud ugye a Witcherekről. Úgyhogy
Ha jól emlékszem, ugye úgyhogy akkor azt meg kellene ezt nézni, mielőbb. Szóval. Nem tudom, ez hol van. Ott van. Jó, nincs nagyon messze. Csak azt nem tudom, hogy... Jó, de olyan rúnaműves itt meg megint nincs. Vagy van, de nincs. Úgyhogy azt most én nem tudom, tehát vissza kellene mennem a rúnaműveshez, de mindegy. Megyünk vissza. És nem tudom, ezt a páncélt meghagyjuk-e. Most az a Quen, meg mit tudom, hogy jelerősség, az igazából mindegy. Páncélban viszont az összes jobb. Pár százalékos ellenállások, itt ugye pedig mondjuk több. Úgyhogy maradjunk egyelőre ebben, ezeket elrakom. Maradjunk így ebben. Vagy ne. Nincs más páncélom. Már szerintem ez mindig jobban néz ki egy picivel. Még az is meg lehetne nézni. Támadás ereje. Jó, tegyük vissza, mindegy. Úgy. Majd még lesz valami. Ezeket elrakjuk a ládába. 125. El kellene oda menni. Hol kaptuk meg a... valami szőlőskertbe? Aha, itt. Nézzük csak meg. Itt se jártunk még. Hát illetve de jártunk, mert kipucoltuk a nem tudom, pincét, vagy mi volt itt. Várjátok, mert már hova kell mennem? Hol van a bejárat? Be tudok itt menni? Igen. Ott lent. Hello, hello. Welcome home, sir. I am Barnabas Basil Fawlty. By order of the Duchess, I shall serve you as Major Domo of Corfu Bianco. I previously served with distinction at the Nibli family manor and in Nazaire with Admiral Rompali, who, as you are certain to know, is an extraordinary, demanding gentleman. Whoa, Barnabas Basil. One thing you ought to know. I'm not your typical landed gentleman. Truth be told, this is the first real property I've ever owned. Oh, in that case, you must leave it all to me. I shall organize, see to everything, and whip the house into order. I dare say this place will soon be the most prosperous vineyard around. Great. Can already see I'm in good hands. Vineyard comes across as a place with a rich history. Know who owned it before me? Baron Rossel, who went bankrupt, forcing him to sell the estate to the Duchess. The Baron, in turn, had purchased it from Monsieur Bolius of the Headsman, a truly colorful man of Ketweni origin. He was actually a headsman? No, not him, but his great-great-great-great-grandfather. Indeed. Apparently, he was a common cut-purse who somehow secured for himself the post of ducal headsman in Beauclair. Went about his work with an exceptional penchant. They say he chopped off more heads than there are grapevines in the ducal vineyards. He never hesitated, not once. Never sliced unevenly, never botched a job. For his exemplary service, the Duke granted him a title and this estate. Monsieur Bolius, on the other hand, was an engineer in his younger years. Once retired, he settled here and took to producing wine. Sadly, misfortune struck and he lost his sense first of smell, then of taste. Additionally, he could not drink alcohol. His medic forbade it. Shame that. He gave up making wine? Not at all. He made even more of it,
began throwing wild balls to which he'd invite friends from far and wide in order to treat them to his wine and delight in the fact that at least someone could enjoy it. It's the sort of man he was, Monsieur Bolius. Mind giving me a little tour de Corvo Bianco? Not in the least. Follow me, please. I think it would be practical to begin on the hill. Behold, sir, your estate in all its splendor. Pretty vast. Indeed. And now, sir, allow me to show you a handful of interesting details. Follow me, please. Been a major domo all your life? Yes, I come from a long line of major domos. My father was a major domo, as was my grandfather before him, as was my great aunt. In fact, she was the one to start the tradition. Great aunt? A hard woman. It is said that already as a child, she knew where she was going and went there. When she arrived in Beauclair, she signed on as a chambermaid at one of the vineyards, then slowly worked her way up to major domo. She dragged the rest of the family up the same path. The servants' quarters. I occupy the green home. With the Duchess's permission, I have hired a full staff. Their salaries to be paid from the ducal treasury. Nice of her. Not the most sightly part of the estate, I admit. But I think it's worthwhile for you as master of the domain to know where the help stays. Már csak az lenne még jó, ha még itt lehetne még itt fejleszgetni a dolgokat. Baron Rossel ordered the vines in this part of the estate uprooted and olive groves planted in their place. They look beautiful, especially come spring. Don't look at all bad now, either. If my lips don't stink of wine, my wife won't know they're mine. Grey, yes. Scraggly, yes. Down below lies Seal Vineyard, where we grow a strain of Carfanere, one of the world's oldest. Aged in oak barrels, it provides for an exquisite wine with distinct blackberry, wild cherry, plum, and cinnamon notes. Marvelous. Have to try it one of these days. Hát ja. Jól hangzik. Diddly snaps! My back aches something horrid! Nice well. Picturesque. Yes, though it ran dry long ago. During the raucous feasts Master Bolius held, he would order it filled with wine. There's a tale about a guest attending a Bolius ball for the first time and thus unaware of the custom. He had suffered great heartbreak and had decided to end his life by jumping into the well. The festivities were coming to a close, and the well was nearly empty when the suicidal guest finally jumped. Instead of killing himself, he merely broke his legs. To numb the pain, he drank the wine. Drank himself to death? Not at all. When found the next day, he had concluded he'd witnessed twin miracles. The water had been changed into wine, and he had survived. He retired to a monastery in the Dragon Mountains and began preaching the wisdoms of Lebioda. My wife won't know they're mine. Tök jól néz ki. Monsieur Bolius' wife Nina kept a garden here. A supremely lovely place it was. Bit neglected now. I agree. Yet nothing stands in the way of restoring it to its former glory, and once again planting it with herbs and other vegetation. Ó, lehet, hogy itt lesz itt valami. Madame Nina lehetőség helyrehozni itt a delicate házakat, meg flowers and minden herbs here. kertet. One might say their aroma still hangs in the air.
You're quite the romantic, Barnabas Basil. Húbat kell. Hát nem csoda, hogy fáj a háta. They're so heroic, we had to summon a witcher to do their work. Go up to any knight and shout, "The beast!" You'll smell the soiled armor at once. Even a horse drops if you ride it at a constant gallop. Hát, de kezdett jól érzi This magát. served as an additional wine cellar in years of plentiful harvests. Bit of work and it'll make a fine stable for Roach. Should I say she once had me? The cellars, voila. During Monsieur Bolis's time, wine was kept here, but Baron Rossel used it to store olive oil as well. I took the liberty of cleaning up the mess, which I made while fighting the Bruxa. Thanks, Barnabas Basil. Igen. Appreciate it. Volt egy-két szörny odalent. Ez mi? Oh. Szobrokat is bakker ki lehet rakni, de honnan volt nekem olyan szobrom? as you can see, the facade is, how to put it, slightly stained. But one cannot deny it, a certain subtle southern charm. True, though it could use a bit of subtle paint. And welcome inside. De On the left két is the lámpa. master bedroom. On the right, the dining hall and kitchen. Upstairs, you shall find the guest room, currently used for storage. Not a bad idea. At the moment, the house is only minimally furnished. Yet I believe we will, together, devise some innovative arrangements. A few paintings, for instance, would breathe new life into the abundant Vettünk az image. árverésen valamit. With that, sir, you've seen the Lehet full eladtam lay már. of the land. Corfo Bianco is a beautiful estate. One must admit, time has taken its toll. Forgive me for being forward, but if you were to choose to invest a small sum towards its beautification, consider me at your Ezért mondtátok service. nekem, hogy gyűjteni I kell. think I'll take you up on that. Be sure to come and see you if I decide to do any remodeling. Mentioned the place could stand to be spruced up. Oh, most decidedly, sir. The question is where you would like to begin this rejuvenation. Been thinking about the outer walls. Maybe a fresh coat of paint or some patching. If I might dare to make a suggestion, why not start with a general renovation? I once oversaw such work at Admiral Rompelli's summer residence. The effects were simply breathtaking. Not only did the residence positively sparkle afterwards, but we also made room to display the Admiral's armor and weapons, of which he was a passionate collector. Oké. Kezdjük. It's in your hands then. Make the place shine. I shall get to work immediately. Within a day's passing, I shall have sent for the crew which rebuffed the Admiral's residence. They are the finest specialists around. Highly skilled at what they do, it shall not take them too long, I wager. 2 days after they begin, your eyes will behold your residence in its refurbished, rejuvenated, beautified state. Is there anything else you require, sir? Hát... azt is el lehet kezdeni, vajon? Got these spacious grounds. But maybe it's time to make them more... useful. Oh, yes!
We certainly should. The way I see things, given your trade, sir, you would be wise to put in a grindstone and an armorer's table. A good way to start things off, don't you think? My armor needs work from time to time. You know, oil this, reinforce that. Could use a decent work table where I could do all that. Admiral Rompali once hired a specialist who made the finest armorer's tables. Remélem azért nem olyan drága. I will contact him at once. Jó, egy ezres, ja, én is erre gondoltam. Good. Order me up a table like that. Majd a Green Party visszanyerjük, I kártyán. expect it will take at most one day to arrive. Will you be needing anything else, sir? Az is jöhet. My trade, my blades get dull. Azt tudom, mennyi pénzünk van. Could use a grindstone, professional grade. Of course. No one would consider that an unnecessary extravagance, I would wager. Jöhet. Then send out for one, please. A high-quality stone to be set up in the yard. Of course. I shall send a runner to town at once. I believe you shall be grinding to your heart's content by tomorrow. Will you be needing anything else, sir? Jó, igazából akkor más nem tudunk még egyelőre. Not in the mood to talk about redecoration today, but I wanted to ask you something else. I shall be glad to answer your every question, sir. Thanks. Gotta get back to my business now. See you soon. Jó, más nem lehet. Állítsuk vissza, vár 3 napig befejeződik, várj napot, köszönöm, várj napot, jó. Na, oké, és mit ezek a könyvek? Vagy mi ez itt? Hú, nem oldjuk el, mert így se látunk, sőt, még a fákját is előveszem, de tudja, hogy nem jó. Szerintem lő egyet. Számszeríjjal. Küldetés könyvek, ó. Ez mit keres itt nálam? És miért van mindig becsillagozva? Hát én mindiget láttam már. Vagy nem? Van egy-kettő. Jó, a többi már útba kell mindig. Útba kell. Na, ennyi. Látjátok, hogy gyorsan olvastam a dolgokat? Kész, mindent elolvastuk. Jó. Na, viszont, nem is tudom, hogy aludtam én már, mióta játszok, lett azóta, hogy nem most aludtam, és eltelt már 40... Mi az a trófea elhelyezés? Nincs olyan tárgyfesz, és köszönöm, de... Ha miért nincs? Itt van az izé. Mi van itt? Itt van... várjatok csak. Álló képesség 90... és jobb. Hát csak ide. De kirakhatnánk mondjuk a Liders trófeát, ezt miért nem tudom. Oké, akkor ezt el lehet adni. De komoly. Tök jó. Láttam már 110-eset is talán, csak nem vettem meg. Hát meg kellett volna, ott valamelyik izénél, boltosnál. Nyeregtáskát. Mindegy. Igazából ide akarok menni. És akkor ezeket itt elrakni. Mondjuk ezt mindenképpen, meg az acél macskát is, meg a macskanyílpuskát is. Meg... hát ezt el fogom adni, azt. Vagy dehogy fogom eladni. Ez kell nekem, ezt fogjuk megcsináltatni. Ezeket meg nem tudom, azért fene tudja. Jó, rakjuk el. Igazából mert olyan lovagosan néz ki, ha azt felveszem, azt az annyira nem úgy néz ki, mint egy Witcher. Ezzel nem akarom felpakolni, de majd, hát ha lesz még valami. Jó, egyenlőre, úgy oké, a nyergeket meg majd eladjuk. Jó, aludjunk egyet, lehet aludni, vagy nem? Mi volt? Festmény felakasztása. Jöhet, úgy van. Trófea, nincs trófeám. Trófea, oda sincs trófeám. És miféle trófeákat lehet itt szerezni? Trófea.
Visszajön trófeám? Van. Tehát azt nem rakjuk ide a vérző fejeket. Ágyat hamarosan lecserélik, most nem használható. Ja, jó, na jó, akkor menjünk innen. Remélem, a cuccaim között meg lesz minden. Fegyverállvány. Ó, ide majd... Aha, nagyon jó. Akkor ide már ki is lehetne akasztani a vicsát. Várjatok csak. Hol van? Itt van. Macska kardot oda kirakjuk. De ha nem lesz meg, szétcsapok mindenkit. Miért nem tudom ezt ide kirakni? De itt van. Pakke, miért rakja ide legalúra? Ott is van. Én ide egy lámpa vagy valami. Páncélállvány. Nincs a páncél felső köztem ide helyezni. Jó, majd lesz. Majd lesz. Majd valamit csinálunk. Vagy nem tudom, majd ezt ide kirakjuk, ami most rajtunk van, ha lesz valami jobb, ami tetszik. Jó, itt pedig raktárként szolgál, de majd, jó, majd felújítják itt a dolgokat. Oké, na, jó, és kacok, menjünk ki. Illetve menjünk ki, csak nem tudom, hol kell kimenni. Itt kell kimenni. Jó. Lesz majd köszörükül, meg asztal, meg minden is. Azt nem tudom, mi ez a busz, ami rajtam van, de valami van rajtam. Jó, állítsuk vissza, jó, visszaállítjuk a dicsőségét. Ezeket a házakat is, itt dolgozókat is kéne valahogy javítani. Pincében nézzük meg, mi van. Lehet valamit csinálni. De lehet majd később, ha a házatot megjavítják, akkor jön majd a többi. Illető regeneráció, és a többi, és a többi. Jó, hát amúgy abban a pillanatban ígyuk már meg. Oké. Uha. Nem volt olyan jó ötlet. Hol vagyok? De mekkora pincet. Jó, rég. Az igen. Jó, nem veszem ezeket ki. Na jó van. Menjünk ki. Jó. És még erre is van valami. Annyi hordó. Jó. No. Oké. Tehát akkor következő harci helyzet. Hol van Jennifer? Izéjjel, levele. Városi temetőbe menjünk. Itt magyarázol? Jó van, bocs. No. Majd de visszajövünk később. Megnézzük, hogy alakultak itt a dolgok. Akkor mehetünk, hova akartam menni? Igen, leraktuk a cuccokat. Mehetünk oda le. Hát jó, csak a nagy tértől. Egészség. Bocs. Megint tuti rossz irányba megyek. Oh! Nice tune. Ez a szép dallam, nem hallottam semmit. Hát nagyon tüsszög. Na jó, menjünk. Ugye nem tudom, hogy be tudtam-e jönni. Én nem tudtam ide bejönni. Zárva. Dark secrets taints you from a fairy. Spittoon! Hospital! What's new, mon ami?
Azok ott fent vannak, nem tudom, azokkal kártyáztam-e, de mondjuk egy asztal jó lenne. Vagytok oda bemenni? Meg kell itt... a múltkor itt... Hey, you grey-haired chit! Kap be! Itt megint a másik oldalról, vagy én nem tudom, hol van egy ajtó. Igen, az ott valahol fent vannak. Jó, nem érdekel. Miért nem lehet rakni itt két ajtót mindkét irányba? Nézzük meg a sírt, mert már nem sok időnk van. Hoppá, még egy küldés van, bakker. Ez is fent van, valahol. Hú, ez már rosszul van. Hol volt a lépcső? Itt lent van a boltos. Welcome, Snow White. Wish to look over my goods? Hát fel lehet tudni, hogy nem kártyáztunk, de nem is lehet. Hát, ha van. Kártyái, de nincs. Jó, köszönjük szépen. Szia. Hát, szia. Oh! Whose notion of order is this? Why doesn't someone do something? What's this about? The notice, is that it? Are you a witcher, master? Ja, hogy ez... Már felvettem ezt a questet? Yes, yes, and I'm alone in that, it seems. That is, no one else has bothered to take any steps. No, hát akkor bakker, jó, mindegy. Azt hittem valami új küldi. I took the matter up with the ducal guard. They claim they found nothing, but I'm not sure they even bothered to look. What's left for me to do? Should I sniff about the cemetery myself? Oké, hát most rengeteg lóvé kell, úgyhogy... How much will I get for this? How much would you like? 5000 jó lesz. Jó, akkor legyen 60. Agreed. The noises, they pretty regular? Each night, I live next door. I hear it loud and clear, as if through a horn someone had stuck in my ear. Ah! Hawk! Ooh! Firk! And then whack! Thud! As if a mother bear slammed pate first into a cupboard. Know exactly what you mean. Fine, I'll tend to it. Any victims? Someone go missing recently? Or are we just talking noises? No one's come to harm, thank the gods. Why? Do you think it might be a monster? Could be, but doesn't need to though. Might also be grave robbers, tramps. Remains to be seen. Csavargók vagy valami izé van ott. Rightly say what would be worse. Whatever the case, Godspeed, master. Pont a temetőbe megyünk egyébként. Bár nem tudom, hogy ugyanaz a temetőbe mennénk-e. De jó. Járjunk utána a temetői zajoknak, ha már ügyesen elkezdtem. Ez a halál ellen választ. No. Öreg asszony, kérdezzük meg, hogy ő hallott-e valamit. The White Wolf himself. Így van, személyesen. Hop around the corner. See if you're not there. Can't hear anything. Hol? But might want to look around anyway. Jó. Micsoda, sejtsőleg keresd meg az ajforrást a temetőben. Hát én akárhogy fülelek amúgy, és semmit nem hallok. És úgy most már az sem, hogy ez itt szokok, vagy nem tudom, mit csinál mellettem. Hogy, nem tudom, mi van. Csak kellene látnom, vagy van valami. Ezt meghallottuk. Ott mint a piros lett volna valami. Graves dug up. Thing is, grave robbers don't usually wail and moan that much.
Jó. Vannak valamilyen nyomok. Milyen nyomok? Bakker, hát én nem látok itt semmit. Van még itt esetleg valami, ami piroslik? Ott is van valami. Smashed padlock. Someone broke in. Az egy virág. Oh, fuck. Empty wine bottles. Leftovers. Big to do? Not likely. Lots of tracks. Not much I can glean from them, though. Gotta come back after dark. Térjünk vissza a temetőbe, éjnek idején. Jó. Mi volt ott lent? Vagy mi? A tér, ez mi? Ott egy kis térképen. Valamit lehet. Itt valami van. Jó, nem akarok előre szaladni, majd ha kell, akkor levezet minket ide, ha nem, akkor majd lenézünk, akkor ha küldjenek véget. Jó, hát én szépen leülök. Jó. Jönk vissza éjfélkor. Damn it. More fighting. Noises coming from the catacombs, it seems. Oké. Keressük meg a zajforrást. So, noises coming from here. Innen jön a zaj. Jó, Not a hát. soul. Strange. Doesn't look anything like a grave hag's lair either. Smashed, as if someone threw it against the wall. Here lies Margot de Corentin. Gold. Can't be grave robbers. None worth their salt would have left this. Pretty fresh. Funeral wasn't too long ago. Louis de Corentin. Died on the day of St. Zoetham's remembrance. Noises started right around then. No sign of monsters or grave robbers. Bit of a mess, that's all. Maybe this isn't the spot after all. Strange. Noises clearly coming from that tomb. Impossible. Hogy mi? Van itt egy titkos átjáró? Something's not right. Need to hide, see how things play out. Elrejtőztünk fákjával a kezünkbe. De arra körbe még hátra el lehetett, mert azt hittem, ott kell arra megkerülni. You'd rather lie about all day, flipping those cards like some dwarf. Disgusting. Szöllem. Indeed. Far better to stand at the door of Lebioda's temple, mumbling prayers from dawn till dusk. Ingrate, I prayed for you, that you would cast off the yoke of gambling. Fine job you did of it. Seems the gods had also heard enough of your cackling. And you? Why are you here? This is a private conversation. Halkabban nem lehetne. What's this argument about, anyway? Sod off! Not your concern. Could help you resolve it. I know not your name, but you must help me. I refuse to spend eternity at the side of this heathen. Remove him from my crypt at once! Slow down. What's the problem? This is my crypt, and this saintly shrew grants me either in death an eternity of nagging for misery. I was
blind and a fool to marry him. He's a slave to the cards, prepared to wager his own child on a round of Gwent. Ez a Gwent már megint. And as a jest, how many times must I explain? And who sank our fortune into some silly statue of Lebioda? Piety. That was my cause. The prophet immortalized would have transformed this land of blasphemy and betting. How was I to know it was all a fraud? Because I warned you some 500 times! Quiet. Shut up, both of you. Who does the crypt belong to, rightfully? Must you ask? It's mine. My family's. The de Corentins. Are you illiterate? True. But my dowry served to repurchase it from those you owed. Oh, okay. Look, if there's to be peace and quiet here, one of you's gotta go. Need to move one of you out. Yes. Take him. Please. Do so, and I shall tell you where I hid his lucky Gwent cards. What? I knew it was you! And now you would evict me from my crypt, then pay for the deed with my bakker, most döntsük el. Megint, hogy kit fogunk innen elvinni. Blast it all! Had I those very cards at the tournament in Belhaven, I'd still be alive. It's your fault, you pox incarnate, that they stabbed me to death. They murdered you for your debts. I had nothing to do with it. Come, I heed this good book-thumping wench. Mind, I know well where she hid those cards. I'll tell you myself, as soon as you've removed her. Need to think about it. All right, gotta move one of them out. Thus spake the prophet Lepiota. Thou shalt not play for coin. After which he promptly added, for you shall have none left for me. Heretic, shut your Nem most mouth. kit? I shall speak to you no more. Mik azok a pirosak ott It lentem? is I who shall speak to you no more, you old tart. Kifosztás. Miért nem félnek meg egymás mellett? Jó, nem tudom, hát húzzuk a csávót, aztán jó van, nem tudom, tök mindegy. Egyébként. Ki legyen skacok? Hát ő elkártyázott mindent, mert azt mondta megnyerte volna, ha megvannak a lapjai, de az asszony eldugta a lapjait. Jajnak adjak igazat? Lehet, akkor nyert volna, de aztán ugye elveszítette, meg megkéselték, vagy én nem tudom, azért mert ugye veszített egy csomót. Hát de most miért kellett elvennie? Jó, mindegy. Inkább menjünk, hagyjuk ezt a küldit. Jó, akkor vigyük a csávót. I see you fell for that pious tart's dribble. Drats! Ah, well, then listen. I've a request. Be a good fellow and set me in the chamber of the Gwent Friendship Society of Beauclair. It's just around the corner. You a member? That's just it. I was not. But I would have dearly liked to have been. And joining them in death shouldn't bother anyone. Certainly doesn't bother me. I'll do it. Where's this chamber? Once you enter the catacombs, go straight. The chamber will be on your right, near the corridor's mouth, and I thank you. Na hát akkor jó, mehet kártyázgatni.
Jobb dolga lesz ott. Szabóka, ezt te választottad. Deeper in the catacombs. Jó, szóval... Let's go. Nem, amúgy most tök mindegy, hát jó dolga lesz, már nekem amúgy is mindegy. Mondjuk mind a kettőnek mindegy. Ó, bakker. Hát itt el fogok tévedni. Mi van itt? Ez nyugodtan Queen barátok társadalmi nagybecsű tagjai. Jó. Köszönöm szépen. Private chamber. The right honorable members of the Gwent Friendship Society of Beauclair. This is it. No. De ezeknek meg nem fog tetszeni, hogy ide hozzuk. Tuti. Ne bakker, ezek csinálnak itt. Halló? Sírrabló. Fáz ki. Ezeket levágjuk. Gents also looking for that Gwent club? Húzzatok el nagyon gyorsan. What the poking devils? Who are you? Who sent you? So many questions, so few answers. Blimey, we're the plumbing philosopher. Get the smarmy cat diddler, lads. If I only had a crown for every time a bunch like this. Hopp, hát anyád úristeni. Nyugi! Most nyertem meg a lovagi tornát, hát azt hiszed van esélyed. Milyen jól néz ki ez a kar, mikor hadonászok vele, de nagyon komoly. És még folyamatosan ilyen piros színekben játszik, amit eltalálok valakit. Jó, majd megcsináljuk majd mondjuk legközelebb a Geralt kardjára. Ezeket felveszem, mert el fogom adni mindet egytől egyig. Kell a pénz, hogy felújítsuk ott a házat. Ez kifosztás, oldal Gwinter, nem érdekel engem ez, vagy ez muszáj, vagy miért piroslik ez? Right. High time Margot paid up. Jó. De jó, hogy a kis térkép mutatja, remélem jó. Jól mutatja, hogy merre kell menjek. Piroslott valami? Nem. Most meg hiányozni fog neki. Now where you got those cards? Leave the city through the Cooper's Gate. Then we are right. Our house is easily recognized. A tree adorns the sign above the door. I buried the chest in the garden, beneath the rose bush. Tree on a sign, rose bush. Think I got it. Unatkozni fog. Might I Milyen ask csönd van. what you did with Louis? True, he knew nothing in life but Gwent, but I would still prefer he not spend eternity in a ditch or a privy. Don't worry about it. Found him a nice place. Ought to feel right at home. Farewell. Azt hittem elmondjuk neki, azt itt megátkoz minket. Keres egy házat falak, vedd át utána marad temetőizők, rejtélyes megoldás. Jó. Itt kell kimenni. Nagyon jó. És kacok, az a helyzet, hogy meg lassan pedig idő van, úgyhogy a jutalmat, meg a kártyalapokat legközelebb fogom átvenni. Itt is van valami, egy küldetések. Úgyhogy jó, meg ez még messze is van. Itt szépen lementem. Aztán remélem, hogy így jó is lesz. Na, úgyhogy köszi szépen, skacok, hogy itt voltatok. Hát remélem tetszett nektek ez a rész is, tök jó volt a lovagi torna is, meg szerintem hát lesznek itt még jó kis menniküldik bőven. Úgyhogy meg fogjuk csinálgatni őket szép lassan. Délután, ha minden jól megy, akkor 3-tól folgászozni fogunk, úgyhogy ha van kedvetek, akkor gyertek. Ha leszünk adni, akkor lehet majd custom is, majd kiderül. Ez tőletek függ, hogy
Addig is én további szép napot kívánok nektek, és remélem találkozunk majd délután is. Sziasztok!